És már itt is vagyunk. Jó reggel! Szervusztok! Jó reggelt kívánunk! Hogy indult a reggel, fiúk? Nekem most megszokott módon egy közel másfél alatt beértem ide, az alatt lenyugodtam. De nem, jól indult. Nekem tegnap nem volt igazán szerencsés, hiszen úgy ott, hogy Hosikába jövünk ma, és tegnapra belázasodott, úgyhogy gyógyulj, drágám, kész. Gergő viszont besegített, úgyis együtt megyünk most reggel a próbára. Megyünk a próbára. Mondom, hogy gyere, kanyarodj, segíts nekem. És milyen próbára? Próbáltok, igen. Én tavaly március 10-én kezdtem a szezont, és most március 10-én végzem, de komolyan így kezdődött, úgyhogy mi a éves nagy bulinkra készülünk, ami ott lesz a arénában. És hát minden tisztelet azoké, akik körülvesznek minket, és akik a hozzátartozóink, mert tényleg tavaly március 10-től tolom, most március 10-ig. És azért azt bírni kell, tehát ott... Hát az biztos. És hát úgy fogalmaztatok, hogy eseménydús év elé néztek. Mit tartogat számotokra ez az év? Hát reméljük egy 50-60 koncertet legalább. Csak így ne kezdésnek legyen. Igen, de tényleg március 10-től nem hagytuk, ahol végig toltuk az évet, ősszel egy dupla albumba beledöltem én, hogy vége lett az évnek, ami karácsony, nem viccel, karácsony, hogy egy nappal lett kész. Úgyhogy úgy jöttem a fal, hogy itt van, megvan, itt van, és aztán tényleg ott lazultunk egyet, az csodálatos volt a karácsony, ott a család össze, és milyen nagyon szenvedélyes banda vagyunk, tehát elég hangosak vagyunk. Köszönünk, mert nagy nevetések minden, és aztán mindenki megérkezünk, 20 körül vagyunk, és mindenki elkezdi mondani a magáért, és ordítva, tehát én imádom, az felold mindent. Fontos nektek a család nagyon, ugye? Jól érezzük ezt? Igen. Hál' Istennek mind a ketten ilyen beállítottságból vagyunk. Meg hát ez a műfaj olyan, a háttér nincs rendben, akkor kampó. Ez így hát van. Akkor megtérdelsz, készted. És tényleg ezzel hála én Orsinak, mert tényleg amit tavaly tavasztól végig kellett tolnia velem, és ott van, és éli ezt a fajta életet, amit ő régebben azért 9 évvel ezelőtt egészen nyugodt formában létezett. Orsosokat ott van a koncertekkel is. Igen. Meg felállt ez a történet, az úgy, hogy de Gergőt, ezt hogy látod? Én mostanában elég szabadul élek, úgyhogy nekem most csak a lányom van, ő a fontos. Mekkora? 13 éves már Lili. Úgyhogy jön a kamaszkor. Ez egy nehezebb időszak. Egy fűrészelt csövüt azt most bekészítettem már a biztonság kedvéért. Ha megjönnek a kopogtatók, akkor legyen mivel fogadni. Sok állokat, hogy válogatni legalább közülük. És atyai tanácsokat? Hatalmas lány. Atyai tanácsokat? Hát azért elég önfejű vagyok, de azért igen. Zenébe igen. Zenébe és magánéletben, például, hogy a gyermekre hogyan vigyáz, és meddig fűrészeld a puskát? Hát abban én jobb vagyok. Szerény a gyerek. Teljesen szerény. Na jó, egy kis konfliktus szeretnék látni. Milyen az egyetértés köztetek egyébként? Fantasztikus. Ó, emögött éreztem egy kis iróniát. Koncertek alkalmával egyébként nem feszültség. A próba, a bulik, a dalok, minden ebben én vezetek. Azért jó ez, mert Gergő eléggé kritikus és eléggé direkt pali. És jó körülöttem, mert ezért engem általában védenek, akik ott vannak körülöttem, szeretnek. Még talán igazán meg sem mondják, ha éppen meg kéne mondani, hogy te ne arra, hogy mi nagyon szeretünk, de most nagyon hülye vagy. Tehát nem, Gergő meg ezt megteszi. Legfeljebb hülyét elmondja, hogy azt mondja, hogy apu, ne, ez most nagyon. Ne fejezd be, tudom, értem, jó van, akkor, tehát ez jó, kontroll vagyunk. Ezek tartósak, azonnal megoldódnak, tehát hogy sértődés van-e? Azt kerüljük, az nincs. nem jó, az kiadjátok azonnal. Meg milyen olaszosok vagyunk, tehát nagyon összeveszünk, és 10 perc múlva ülünk a kajánál, és beszélünk a bármiről. Tehát. És Attila, te hogy szoktad a konfliktusokat megoldani, vagy mi a bevált módszerrel, mi a bevált technika? Nagyon fontos az, hogy nem rakom el. Nagyokat hibáztam én az elmúlt 10-15-20 évben, amikor méltányosság. És akkor most nem jó. A következő, amikor megjelenik, azt hittük, most se jó, nem, még nem, és a közben a tarisznyába bent gyűlik. Mm-hmm. És egyszer csak a párod, a társad, akik világ, vagy zenésztársad, és azért, hogy én mondtam neked, hát otszor, nekem nem is mondtad, mi baj, miért? És akkor, tehát nem összegyűjteni. Nem, ez a medve meg a létre. Igen. Fontosan. Úgyhogy tényleg ez nagyon-nagyon fontos, és igyekszem koncentrálni, hogy odafigyelni, hogy ne gyűjjön össze a dolog, mert az nem jó, akkor szakad a világ. Az meg nem. Orsi, tehát otthonról néz minket. Hány éve is vagytok együtt? 9 éve. Gondolom, hogy a 9 év alatt azért bármennyire is harmonikus a kapcsolat, lehetett ebbe is feszültség. Hogy kezelitek ezt? Úgy válaszolj, hogy Orsi néz. A jó dolog benne az, hogy itt a kor nem számít, van, amikor ő 120 éves.
és 120 éves bölcsességgel terelés mondja, amit mond, és akkor azért már meghallom. Tehát még ha még meg is mondom a Land Rover, de hátulról jó van, hallom, és akkor tehát nagy segítség vagyunk egymásnak, de van, amikor azért minket az én lendületem visz előre, mi egy nagyon jó szimbiózisban létezünk, és ez nagy boldogság, megint szeret engem a Teremtő Isten, meg az őrzőim, hogy van, aki tényleg végigvisz ezen az úton, mert még nagyon sok dolgom van, és azért ma ebben a rendkívül mondom felfokozott világban nem könnyű létezni, tehát nem könnyű egyben maradni, nem könnyű normálisnak maradni, és itt mi vigyázunk egymásra nagyon. Mi a titka ennek egyébként, hogy tényleg ebben a rohanó, kicsit őrült világban az ember normális tudjon maradni? Mi te hogy látod, hogy mi ebben? Hát hát mennyi időtök van, átdumálhatjuk egy másik két oldalat, átdumáljuk, de azt hiszem a legfontosabb az, ami nekem most a legfontosabb, mostban maradni, mert nagyon nehéz ebben a felfokozott tempóban, rezgésben, nem a múlton füstölögni, hogy most mit csesztem el, így van, őszintén, és nem a jövőt fürkészni örökké megállás nélkül, hogy majd ott hasarok lélek, ott jó lesz, nem. Ha most itt valamennyire nem jó, akkor ott se lesz jó. De azért nem árt, ha az ember a múlt hibáiból tanul. Igen. Uh-huh. Hű, a gyerek valamire gondol azért... most valami éles, nagyon megérintette mostanában, de... Jó látni ezt az őszinteséget, meg ezt az egyenességet, amivel léteztek egymás irányába, és ez egy ilyen családi alaptétel? Igen, ez tényleg így működik a család. Mondom, nem jó dolog hazudozni. Ez így van. Az előbb-utóbb kibukik. De baromira el lehetne fáradni. Tehát azért én éltem, elég rekendoli időket is éltem, és hiába gondolja az ember azt, hogy úgyse tudja, ő se, de te tudod. Igen. Te tudod. És azért az tud marni, fogyasztani egyébként minden, úgyhogy most már nagyon vigyázok magamra. Nagyon várjuk a produkciót, majd a koncertet. Maradjatok ilyenek. És nagyon jó, hogy itt kezdtétek a reggelt. Köszönjük szépen. Oda pakolunk. Sziasztok.